Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Horváth Szabolcs vagyok. Idestova 8 éve erősítem a KVTI-nak a csapatát, jelenleg üzletfejlesztési vezető pozícióban tevékenykedem. Egészen eddig viszont a projekt csapat részeként dolgoztam, és volt lehetőségem számtalan fröccsöntéssel kapcsolatos projektben részt venni, úgyhogy én az esettanulmányokra fogok fókuszálni, és azt próbálom egy kicsit más perspektívába helyezni, hogy ezzel a rendszerrel hogyan lehet a termelékenységet, a hatékonyságot, illetve a folyamatfelügyeletet megvalósítani. Tudom, hogy az ebéd utáni időszak egy kicsit kritikus, úgyhogy rögtön egy kérdéssel szeretném nyitni, és egy kicsit kétirányú kommunikációt szeretnék elkezdeni, hogy hogyan lehet megállapítani azt, hogy egy fröccsöntött termék megfelelő, és az jó. Van-e erre esetleg valakinek tippje, ötlete, hozzászólása? Megfelel a specifikációnak, fizet érte a vevő, nagyon jó. Milyen módszereink vannak arra, hogy azt mondjuk, hogy ez a termék ez megfelelő? Lemérjük. Van koordinátamérőgép, CT, tolómérő, mérleg, mérődzsig. Tehát van egy csomó eszköz a kezünkben. Ezek mind olyan eszközök, amelyek akkor tudják megmondani a termékemnek a minőségét, amikor már a termék elkészült. Rosszabb esetben, amikor már elkészült bele 40 000 darab, és akkor kezdjük el 2-3 nap után mérni. Itt rögtön egy érdekes gondolatot hozzátennék, ami arról szól, hogy ha van egy jó szerszámunk, az van egy jó technológia, van egy jó fröccsöntőgép, akkor gyakorlatilag a gyártás az már gyerekjáték. Ez szerintem nem minden esetben van így. Nem tudom, ismeritek-e azt a sztorit, hogy egy szerszámkészítő technológus és egy karbantartó bemennek a bárba és azonnal megegyeznek, hogy lesz egy termék jó. Mi se ismerjük, tehát ilyen általában nem létezik. Általában az szokott lenni, hogy a szerszámkészítő mutogat a technológusra, hogy csavarjatok egy kicsit a technológián, ahhoz, hogy jó legyen a termék. A technológus mutogat a szerszámkészítőre, hogy egy kicsit módosítsatok a vason ahhoz, hogy jó legyen a termék. A karbantartás pedig megesküszik arra, hogy már az összes létező eszközzel megmérték a fröccsöntőgépet előről, hátulról, lekalibrálták, és gyakorlatilag jobb, mint az új, tehát 102%-os állapotban van, de valahogy mégsem működik a terméknek a gyártása. Az elmúlt időszakban nagyon sok helyen volt lehetőségünk járni, és azt tapasztaltuk a világban, hogy a legalapvetőbb módszer arra, hogy eldöntsük, hogy egy termék jó vagy nem, az maga a szemrevételezés, és nagyon sok cégnél mondhatnám azt, hogy sajnos, de ez még működik. Erre a tipikus példa az, hogy a délelőtti műszakban gyártanak egy terméket egyféleképpen, megjön az éjszakás quality vezető, ő 8000 lumenes lámpa alatt megnézi a víztiszta terméket, amint talál egy foltot, és elkezdődik a technológiának az állítgatása. És ebből alakul ki az a helyzet, hogy minden nap, minden műszakban más-más technológiával gyártjuk ugyanazt a terméket. A következő már egy fokkal jobb az, amikor a termékeket valamilyen mérőrendszer szerint minősítjük, megmérjük. A harmadik szint pedig a statisztikai folyamatszabályozás, aminek köszönhetően a termékeket gyártásindításkor, gyártás megállításkor, illetve meghatározott időnként mintákat veszünk ebből a sokaságból, és ellenőrizzük. Azonban ez sem tökéletes. A jéghegy csúcsa az a 100%-os termékellenőrzés. A 100%-os termékellenőrzésnek az én olvasatomban 2 fajtája van. Az egyik, amit mindenki el akar kerülni, de tuti, hogy már mindenki belefutott legalább egyszer. Hogy hívjuk ezt? Amikor 100%-ba kellett ellenőrizni a termékeket. Reklamáció és válogatás. Ilyenkor fogjuk azt a 15 000 visszaküldött darabot, és egyesével átnézzük, vagy úgy, ahogy van, beleöntjük a darálóba, és legyártunk inkább másik 15 000 darabot. A másik módszere, ez egy kicsit preventívebb, hasonlóan működik, mint a légzsák az autóba, hogy először megvéd minket talán a problémától, és nem fáj annyira. Erről egy kicsit később fogok beszélni, hogy mi is ez a módszer. Általánosan elmondható, hogy teljesen mindegy, milyen mérőrendszert vásárolunk. Az a mérőrendszer kellő energiabefektetés, motiváció, oktatás nélkül nem fog működni. Mi is hasonlóképpen járunk el a cégnél, illetve ismertük fel ezt a jelenséget. Maguk a nyomásmérő szenzorok és a KVTI technológiája önmagában kevés ahhoz, hogy a folyamatot szabályozza és ellenőrizze. A rendszer attól fog működni, hogy a megfelelő időt, energiát és képzést mögé tesszük, illetve technikai támogatást.
Nagyon sokszor előfordul az, hogy szűk keresztmetszettel találkozunk, ilyen például az, hogy hiába állítjuk be a mérőrendszerünket, hogyha valaki a technológiai paramétereket megváltoztathatja, akkor a mérőrendszer nem sok mindent ér. Hiába veszünk egy új temperálót, hogyha a folyamatunk olyan szempontból hiányos, hogy senki nem nézi, hogy a fröccsöntő szerszámban a hűtőkörök például el vannak-e dugulva. És még sok ilyen példát mondhatnék. Talán az egyik kedvencembe már többször belefutottunk, hogy az éjszakai műszakot megkértük, hogy cserélje már ki a 8 fészkes szerszámban 8 darab fűtött csatorna fúvókát. A legjobb tudásuk és szándékuk szerint 5-öt kicseréltek, csak senkinek nem szóltak, és utána 3 napig próbáltuk kitalálni, hogy miért nem lehet elindítani a szerszámot, vagy miért lett rosszabb, mint amilyen volt. És talán a legfontosabb gondolat, hogy hogyan tudjuk követni a változást. A hogyanra a KVTI-nek a nyomásmérő rendszere fogja megadni a választ, viszont arra, hogy a begyűjtött adattal és az információval mit kezdjünk, és abból hogy lesz nekünk érték, illetve hogyan tudjuk azt felhasználni a saját fejlesztésünkre vagy fejlődésünkre, arra a képzés és az oktatás fog választ adni. Ugye említettem, hogy az ellenőrzésnek van egy másik fajtája is, amikor preventíven ellenőrizzük az összes terméket. Tehát az SPC fölött áll egy szinttel az a rendszer, amit mi tudunk biztosítani. Ez egy automatikus termékválogatás nyomásmérés alapján. Ez azt jelenti, hogy az összes termék, összes gyártott fészkét gyakorlatilag, vagy az összes szerszámban az összes fészket, az összes gyártott terméket mi 100%-ban ellenőrizzük, és egy ellenőrzött, jó minőségű termék fog a vevőhöz kerülni reklamációk nélkül. A bevezető után én megpróbálok néhány esettanulmányon keresztül menni. Az első, talán leggyakoribb esettanulmányunk, ez a kis termékeknek az automatikus válogatása és a probléma megoldás. Mi általában, vagy alapvetően úgy dolgozunk, hogy ha a vevőnek problémája van, mi őt meglátogatjuk, közösen beépítjük a nyomásmérő szenzorokat, hogyha úgy ítéljük meg, hogy tudunk nekik segíteni az ő problémájuk megoldásában, és a projekteknek az elején meghatározzuk azokat a KPI-okat, vagy indikátorokat, amin a vevő szeretne fejleszteni. Ennél a projektnél ez egy 16 fészkes szerszám volt, egy kis elektronikai terméket gyárt, majd később meg lehet nézni a termékeket, de egy 1 g lövéssúly alatti termékről beszélünk egyébként. Ez egy elektronikai csatlakozó, és a projektet mellesleg Portugáliában vittük véghez egy elég nagy nevű fröccsöntő cégnél. Szóval oda mentünk, beépítettük a nyomásmérő szenzorokat, csendben figyeltünk, és megkértük a céget, hogy indítsa el a termelést az ő legjobb tudása szerint. És mi csak monitoroztunk. A formőregben mérhettünk egy 440 báros nyomáscsúcsot, amihez majdnem 200 báros nyomáskülönbség társult a legkisebb és a legnagyobb nyomással rendelkező fészek között. Tehát a 16 fészek biztos, hogy nem egyforma terméket gyártott, annak ellenére, hogy a geometria megfelelő volt. A kitöltési idő 1 másodperc fölött volt egy 0,9-es terméknél, és a kitöltési idő különbség, tehát a balansz, a fűtött csatorna balansz, az gyakorlatilag ilyen 0,3 másodperc körüli értékre volt tehető, ez körülbelül 30%-os eltérés. Ezek után megkértük a céget, hogy hagy optimalizáljuk a technológiát közösen velük együtt. Az optimalizációnak az lett az eredménye, vagyis a kezdeti lépése, hogy a technológiát nulláról újra értelmeztük. Beállítottuk újra a fröccsöntés sebességet, átkapcsolási pontot, utónyomást, utónyomási időt, minden paramétert, aminek köszönhetően a csúcsnyomást 100 bárral sikerült csökkenteni, a kitöltési nyomás különbség, csúcsnyomás különbség 50 bárra csökkent, a kitöltési idő 0,7 másodpercre csökkent, a balanszot pedig felére sikerült redukálni, anélkül, hogy a vason bármit módosítottunk volna. Ez csak egy optimalizálás volt a nyomásgörbék alapján, ami egyébként nagyjából 4 órát vett igénybe. Annyit még hozzá kell tenni, hogy mindenki tiltakozott a fröccsöntés sebességnek a gyorsításával szemben, mivel a fröccsöntőgépen azt láttuk, ahogy gyorsítunk, elkezd növekedni a nyomás. De a fészekben pont a fordítottja zajlódott le. És minket az érdekel, hogy a szerszám belsejében mi történik. Miután az optimalizálás megvolt, nagyjából 3 hónap után a céghez visszamentünk, és megnéztük,
hogy milyen eredménye volt mégis a projektnek. Ugye azt említettem, hogy összeírtunk nagyjából 7 pontot, ami a cég szempontjából fontos volt, úgynevezett KPI-ok, amin javítani szerettek volna. A legelső ilyen, amin sikerült nagyjából 5 másodpercet javítani, az a ciklusidő volt. És itt meg is állnék egy pillanatra. A KVTI az nem egy varázspálca. A KVTI nem fog meggyógyítani egy elkapott csigát, nem fogja a szerszámba a gátkeresztmetszeteket egységes méretre alakítani, ő ilyeneket nem fog csinálni. Ez egy olyan mérőrendszer, aminek az adatainak az elemzésével exaktul meg tudjuk azt kapni, hogy mi a probléma a gyártásunkban. Alapanyag oldalról, gép oldalról, szerszám oldalról, vagy éppen emberi tényezőben kell keresni a problémát. Tehát nem azért lett jobb a ciklusidőnk, mert a KVTI bekerült, azért lett jobb a ciklusidő, mert tudtuk azonosítani azokat a hiányzó elemeket a folyamatban, vagy azokat a szűk keresztmetszeteket a folyamatban, amiben még volt egy kis tartalék. A betéttörések száma szintén ugyanez a történet, korábban 50 betéttörésük volt, évente ezt sikerült lecsökkenteni nullára. Ezt is úgy sikerült lecsökkenteni, hogy megértettük, hogy hol és miért törik el a betét, és azokat a módosításokat a szerszámon meg tudtuk oldani. Azt hozzáteszem, hogy ezzel a cég, ezzel a problémával ennél a termékcsaládnál már 4 éve küzdött. A fűtött csatorna optimalizálás, illetve utónyomás optimalizálási időt 10-ére tudtuk lecsökkenteni, azzal, hogy nem kellett kivonulni kismérleggel, papírral, ceruzával, mindennel, és venni le a gépről a darabokat, hanem a nyomásgörbék alapján az összes paraméternek a finom hangolását meg tudtuk tenni. Ugye a kézi válogatással a reklamáció onnantól, hogy a rendszer aktiválásra került, teljesen megszűnt, mivel automatikusan tudta egy robot válogatni a termékeket jó és rossz kategóriába, egy beállított tolerancia és referencia mentén. Illetve még egy érdekesség a folyamatváltoztatás szükségessége. Korábban ennél a cégnél is tipikusan változtatták a folyamatot szinte majdnem minden nap. Ezt sikerült megoldani azzal, hogy egy adott referenciagörbéhez tartozik egy tűrésmező, amit ismételni kell, és egy fröccsöntőgép független folyamat szerint tudnak dolgozni a technológusok. A cég elmondása szerint csak ezen az egy projekten az itt látható KPI-okkal nagyjából 20 000 euró megtakarításuk volt. Havonta, vagyis van. A következő kedvenc témám a szerszámvalidáció és szerszámtranszfer. Ezt a projektet, ezt a magyarországi Bosch-sal együtt indítottuk, és Portugáliában készült hozzá a szerszám. Itt a projektnek a célja az volt, hogy ahogy ott a fönti kérdés is mutatja, hogy próbáljunk meg spórolni azon, hogy mennyi ideig tart egy új szerszámot validálni, transferálni, illetve a felmerülő költségeken. Magyarul mi lenne, ha sikerülne akár a szerszámvalidációs projektnek, vagy a szerszám költségének akár a felét is megspórolni egy-egy ilyen validációs projekten. Itt az történt, hogy kimentünk Portugáliába, behelyeztük ugye a szenzorokat a szerszámba, optimalizáltuk a technológiát, és ott beállítottunk egy mestertechnológiát, egy mestergörbét, amit utána nem változtattunk. Az összes próbán, illetve a szériagyártás során is az volt a cél, hogy mindig azt a technológiát ismételjük, azt a nyomásgörbét ismételjük, fröccsöntőgép függetlenül, hely függetlenül és szerszámpróbától függetlenül. Ennek köszönhetően a projektnek az lett az eredménye, hogy ahogy a szerszámot transferáltuk Magyarországra, az összes méret 200-on belül volt, amit gyakorlatilag 2 hét helyett 1 műszak alatt tudtunk abszolválni és megoldani. Ugye említettem, hogy akár a szerszámnak a felét is meg tudjuk spórolni egy ilyen projekten, hogy is jön ez össze. Ha van egy szerszámtranszfer projektünk, az ugye nem csak abból áll, hogy a vasat legyártjuk, az áll egyszer magából a szerszámból, ami nagyjából a teljes projekt költségének a fele, de ezen felül van szerszámpróba, mérés, logisztika, főleg, hogyha már késésbe vagyunk és repülővel kell hozni a szerszámot, mérnöki munka, protó, szimuláció és egyéb költségek. Ha sikerül a felére csökkenteni az optimalizációs körök számát, akkor gyakorlatilag 15-25% megspórolható a teljes projekt összegéből, ami a szerszám árának akár a fele is lehet. Ebben az esetben 3 darab szerszámpróbára volt szükség, vagy 3 darab korrekciós körre volt szükség ahhoz, hogy a jó termék pottyanjon ki magából a szerszámból, és itt Magyarországon nem volt szükség szerszámot érintő korrekciós körre ahhoz, hogy működjön és termeljen.
Az átlag szerszám próbaszám Magyarországon automotív kategóriában ilyen 7-8 nagyjából, ami a mi tapasztalatunk. Van még egy utolsó diám, ami hát a szerszámüzem és a nyomásmérés kapcsolatáról szól. Ezt azért hoztam ide, mert általában szkeptikusak az emberek első körben a nyomásméréssel kapcsolatban. Ugye adott volt egy tipikus szerszám, ami szerintem minden fröccsöntő üzemben van. Ez a női tulajos garázsba tartott kevés kilométeres, második szerszámként használt szerszámról beszélünk. Ebbe a szerszámba beépítettük a nyomásmérő szenzorokat, és az alábbi görbe sereget kaptuk. És ugye jött rögtön a válasz, hogy hát nem jó a szenzor, mert nem ugyanazt mutatják. Oké, semmi gond, szedjük szét a vasat, és nézzük meg, hogy valójában a szerszám belsejében mit is találunk. És azt találtuk, ugye a műanyag ömledék megtanulta a fizikát, hogy ha a gátamnak az átmérője kisebb, azon bizony kevesebb utónyomást tudok tartani, mint egy nagyobb keresztmetszetű gáton. Ez azt jelenti, hogy a szerszámnyomásmérés nem csak a jó-rossz termékeknek a válogatására használható, hanem a szerszám teljes életútjának, a karbantartási intervallumnak, illetve a karbantartások minőségének a vizsgálatára is használható. Én ennyit szerettem volna 15 percben elmondani. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és hogyha bárkinek bármilyen kérdése van, akár gondolom előadás után, akár a szünetben, készséggel válaszolok. Köszönöm. Horváth Szabolcsot hallották a KVTI-tól, köszönjük szépen.